Szelecki Zitának minden adottsága megvolt ahhoz, hogy a 20. század egyik legnagyobb magyar színésznője legyen. Kislányos bájával, gyönyörű vonásaival, finom megjelenésével hamar belopta magát a közönség szívébe. 8 év alatt több mint 25 magyar film főszerepét játszotta el, ezek a filmek tették és teszik ma is ismertté nevét és alakját. Megítélése mégis ellentmondásos, amiről talán nem is annyira ő, mint inkább a 20. századi magyar történelem tehet. Egy évtizedes itthoni és közel fél százados emigrációs pályája során sok szerepet eljátszott, mindig olyat, amilyet elvárt tőle rendezője vagy közönsége, élete mégis küzdelmekkel és drámákkal volt tele. Kicsoda ön, Szelecki Zita? Vallásos középnemesi família harmadik gyermekeként született 1915-ben. Édesapja Szelecki Emánuel mérnök a Borsod megyei Sáta községben vette el édesanyját, Négyessy Amáliát. A család is odavalósi volt, de Budapesten éltek és a Budafoki úton laktak. A nyarakat mindig a nekkézsenyi rokonoknál töltötték. A gazdasági világválság idején a családfő elveszítette állását, és a szülők otthonukat feladva kénytelenek voltak rokonaikhoz költözni, Nekkézsenyre. Nem megyek én, édesapám. Soha többen. Az akadémiai évek alatt Zita és diakonissza nővére Olga egy parányi szuterénben laktak Budán. A református neveltetés, a család konzervatív légköre egész életre meghatározta a színésznő személyiségét, aki a puritán gyökereket, a szigorú elvárásokat nehezen tudta összeegyeztetni a színészi pályával. Szelecki 1936-ban szerzett diplomát. Tanára Ódry Árpád, aki az intézmény igazgatója is volt, a jövő nagy drámai színésznőjét látta meg benne, és tudatosan a Nemzeti Színház felé terelte. Szelecki, akiben a tehetség kellő szorgalommal és hivatástudattal párosult, később így vallott erről. Beléptem az akadémiára halálos ambícióval telve. Olyan ambícióval, hogy ezt elmondani nem lehet. Se láttam, se hallottam. Én csak színésznő akartam lenni. A színházi élet 1936-ban arról tudósított, hogy a frissen végzett növendék 3 színháztól is kapott szerződtetési ajánlatot, ő azonban Ódrynak tett ígéretéhez híven a Nemzeti Ösztöndíját választotta. A tudósításra Balogh Béla filmrendező is felfigyelt, próbafelvételre hívta, a bemutatkozás jól sikerült, és az 50. magyar hangosfilmet, a Méltóságos kisasszonyt már Szelecki Zitával a címszerepben hirdették a mozik. A film elcsépelt és elavult témája miatt hidegen hagyta a nézőket. Egyed Zoltán, korának befolyásos kritikusa és lapszerkesztője egyenesen dilettánsnak nevezte az új filmszínésznőt. Nevelő úr ma idegesen vívott. Úgy látszik, árt a korai fölkelés. Szelecki első filmje tehát nem lett közönségsiker, de a 3000 pengős gázsi kisegítette a nehéz anyagi helyzetben élő családot. A Nemzetiben az első statiszta és epizód szerepeket egyre nagyobb feladatok követték. Titánia Szent Iváné Jálomban, Ledér a Csongor és Tündében, és az igazi nagy áttörés Németh László Villámfénynél című drámájában, Sata. Szelecki Zita szép és kiszámíthatatlan, mint a kor, amelyet reprezentál. Az élet áprilisa. Írta róla Kálmán Jenő, a színház életkritikusa. Ezzel az alakításával a Nemzeti vezető színészeinek sorába lépett, és a következő évben megkapta a társulat legrangosabb kitüntetését, a Farkasratkó gyűrűt. Színpadon aratott sikereivel párhuzamosan filmes karrierje is szépen ívelt felfelé. A Jókai filmek nő alakjai hozták meg számára az országos népszerűséget. A Fekete gyémántok Evilája és a Szegény gazdagok Henriettje ékes bizonyítéka, hogy az eltelt 2 év alatt Szelecki tökéletes filmszínésznővé érett. Tehetsége előtt ezúttal a szigorú Egyed Zoltán is fejet hajtott. Fiatalságát, mosolygását, derűs mozgását, egész játékát Jókai szelleme hatja át. Amennyire törékeny tud lenni, épp annyira át tudja éreztetni csalódását, fájdalmát,
és a lelkében végbe menő nagy belső harcok erejét. Ó, Rómeó! Miért vagy te Rómeó? Ne szavaljon! Színésznő vagyok. Jaj, még nem meséltem. Szelecki Zita filmszerepeinek többségét középosztálybeli, ártatlan, kacér kislányok alkották, akik ugyanakkor szellemesek, talpra esettek és okosak is. A név nem fontos. És különben se hagyom magam kikérdezni. Az újdonsült filmsztárt rajongói 100 számra ostromolták dedikált fotókért, amelyeknek alig győzött eleget tenni. Szelecki Zita az ország kedvence lett. Magánélete közügynek számított. 1939-ben a protestáns bálon ismerkedett meg első férjével, Haltenberger Gyulával. Az Amerikából hazaérkezett friss diplomás mérnök és a sztárszínésznő szerelmét a sajtó mindvégig nyomon követte. Esküvőjükről még a filmhíradó is tudósított. A házasság azonban nem volt hosszú életű, amihez a színésznő feszített munkatempója és az anyósok közötti feloldhatatlan ellentét is hozzájárult. Szelecki 2 év után közös budai villájukat elhagyva, özvegy édesanyjával és testvéreivel lakást bérelt a Gellért-hegyen. Az ünnepelt színésznő sikerei csúcsán is csábították a magánszínházak, ő mégis hűséges maradt a Nemzetihez. Nem számított rá, hogy hamarosan meg kell válnia a számára kedves intézménytől. Ennek egy máig tisztázatlan, országos vihart kavaró per volt az előzménye, amelyet egykori pártfogója és igazgatója, Németh Antal indított ellene. Ez igaz, azonban én jobban szeretnék egy állandó mesekeretet. 1941-ben németországi vendégjátékra készült Vörösmarty klasszikusával, a Csongor és Tündével. Az addig ledért alakító Szelecki Zitát arra kérte, hogy Frankfurtban és Berlinben Tünde szerepébe mutatkozzon be. Szelecki ezt többszöri felkérésre sem vállalta, ezért Németh Antal szerződésszegésre hivatkozva a színészkamara fegyelmi tanácsa elé vitte az ügyet. A színésznő kizárását kérte. A döntést végül félévi eltiltásra mérsékelték, és mivel Szelecki úgy érezte, hogy művészi önérzetét sértették meg, alig 4 éves tagság után elhagyta a Nemzeti Színházat. A csalódott színésznőt egy filmszerződése a római Cinecittába szólította, ahol a Tentazione című olasz filmben játszott befolyásos kollégájával és egykori tanárával, Kiss Ferenccel együtt. A filmet Magyarországon Revű csillag címmel hirdették, a bemutatóra azonban a háborús események miatt már nem került sor. Az olasz forgatás során Szelecki Zita megbetegedett. Legyengült tüdejében súlyos szövődmények keletkeztek, ezért orvosai hosszú gyógykezelést és kényszerpihenőt rendeltek el. 14 hónap kihagyás után 1942 őszén a Mária főhadnagy címszerepében tért vissza közönségéhez az Operett Színházban. A darab 256 előadásával a korszak legnagyobb zenés színházi sikere volt. De azt tudom, hogy sokkal rosszabb, hogy gyávaságból menekülni akarok a sors elől. Karádi Katalin mellett a legkeresettebb filmsztár, amikor megkapja első komolyabb hangvételű filmszerepeit, az erdélyi havasokban játszódó Gyávasságot és a monarchia hangulatát idéző Nászindulót. A Sziámi macska című filmjét, amelyben egy félvér énekesnőt alakított, a fajvédő sajtó annak ellenére kikezdte, hogy a vígjáték hihetetlen sikerrel futott a mozikban. Szelecki Zita valódi művészetéről csupán filmjein keresztül képet alkotni nem lehet. Színházi alakításait mindössze néhány jelenetfotó és a szűkszavú kritikák őrzik. Takarodj! Te szégyentelen! Te utolsó! Takarodj, te férfi bolondító! A jobboldali sajtó folyamatosan támadta Németh Antal műsorpolitikáját, így az igazgató és a színésznő vitájában is kéretlenül az utóbbi mellett korteskedett. Szelecki Zita fel sem fogta, mi történik körülötte. Azt sem vette észre, hogy a politikai erők behálózzák és eszközként használják fel. Önmaga számára talaját és biztonságát vesztett művésszé vált, aki az akkor halálosnak számító TBC-ből felgyógyulva mérlegelés nélkül eleget tett valamennyi felkérésnek. Így az 1944. októberében megtartott hungarista esten elszavalta Petőfi Föl a Szent Háborúra című versét, és néhány héttel később részt vett a nemzetvezető szálasi kultúrértekezletén. Hubai Kálmán, a Nemzetvezető Kultúrirodájának vezetője megnyitó beszédében a nemzet szellemi és művészi élete irányítóinak átfogó útmutatást nyújtott.
Ez a döntés örökre megpecsételte sorsát, politikai szerepvállalása miatt élete végéig magyarázkodnia kellett. Mindössze néhány hétre sikerült visszatérnie a nemzeti színpadára. 1944. december 9-én lépett fel utoljára Gárdonyi Géza Annuskájának címszerepében. A Telett családjával együtt a nyugati határszélen töltötte, majd 1945. márciusában elhagyta Magyarországot. Még 30 éves sem volt, amikor sikerei csúcsán derékba tört hazai karrierje. Míg ő Ausztriában és Olaszországban bolyongott, s tervezte családja jövőjét, itthon lejárató kampányt folytattak ellene. Végül 1948-ban Argentínában telepedett le, ahol keményen meg kellett küzdenie a művészi érvényesülésért. Remek nyelvérzéke egy filmszerephez is hozzásegítette. Alapító tagja a Buenos Aires-i Magyar Színjátszó Társaságnak, ahol együtt játszott régi kollégáival, Páger Antallal, Hajmási Miklossal és Komári Júliával. A műsortervvel kapcsolatos viták miatt azonban néhány hónap után kivált az együttesből. 1951-ben létrehozta az Argentínai Magyar Nemzeti Színházat. A 9. bemutató után be kellett látnia, hogy az anyagi nehézséggel küzdő magyar emigráció nem képes eltartani 2 magyar társulatot. 1962-ben meghalt édesanyja, és nővérével együtt az Egyesült Államokba költöztek. A színésznő ettől kezdve egyedül járta Amerika és Ausztrália magyar laktvárosait. Versekkel, sláger és magyar nóta műsorokkal, valamint pódium előadásokkal igyekezett csillapítani közönségében és saját magában is az elviselhetetlen honvágyat. A hosszú emigrációs éveket 2 sikertelen házassága és sokasodó anyagi terhek nehezítették. Pártfogói is megfogyatkoztak. Lelkesedése azonban, ha magyar ügyről volt szó, mindvégig töretlen maradt. A magyar Rozika menyecske ruhájában a hazaszeretet élő szimbólumává vált. Életének utolsó felvonása, a hazatérés, váratlan jutalomjáték volt, amit a rendszerváltozás hozott el a 75 éves művész számára. 1990-ben 45 év távollét után léphetett ismét szülőföldjére. Kitüntetéseket kapott, átvehette gyémánt diplomáját, és ott volt a Magyar Filmesek Világtalálkozóján is. Minden nyilvános szereplésére rajongók tucatjai kísérték, akik ugyanúgy ott voltak vele 1999-ben, amikor a nekézsenyi családi sírboltban örök nyugalomra helyezték. Értékes hagyatéka maradt fent a hazai közgyűjteményekben, aminek köszönhetően legendák és tévhitek mögül felsejlik Szelecki Zita igazi arca.